Hogyan fenyegeti valójában a munkádat a mesterséges intelligencia? Kamionosok, taxisok, jogászok és még sokan mások. Fel kell készülnötök arra, hogy néhány éven belül az AI számos munkakört részben vagy akár teljesen kiválthatóvá tehet. Ez már korán sem sci-fi. Már most is vannak amerikai városok, ahol önvezető taxik közlekednek az utakon, és ugyanez a folyamat várható a fuvarozásban és sok más iparágban is. Hamarosan egyetlen ember távolról felügyelhet majd akár 5-10 AI által vezérelt kamionból álló konvojt, és az operátornak csak akkor kell közbeavatkoznia, amikor valamilyen váratlan esemény történik. Kínában pedig már ma is léteznek önjáró bányák, amelyek működésébe csak szükség esetén avatkoznak be kívülről. Mit gondolsz? Az AI és az automatizáció egy új ipari forradalomhoz és foglalkoztatási válsághoz vezet majd. Új géprombolók, ludditák és tömeges elszegényedés jön azok számára, akik nem tudnak gyorsan alkalmazkodni, vagy az államok és óriás vállalatok alapjövedelemmel és új rendszerekkel kezelik majd a helyzetet. Írd meg kommentben!